Sziasztok, srácok, itt vagyunk ebben a mai videóban, és ma Five Nights at Freddy's Revitten, vagy mi ez. Megpróbálom kijátszani a negyedik éjszakát, ami igazándiból szerintem eléggé nehéz. Mert ott van az a Balloon Boy, vagy mi. Amit eddig még nem tudtam, hogy hogyan kéne kivédeni. De most már nagyrészt rájöttem, rá kell arra is világítani. Na. Oké. Úgy. Ilyenkor nem szokott mindig ennyire megakadni. We should only have to close for this weekend unless they find something. So someone saw one of the kids who went missing in the background of a photo they took on the day they were last seen. In the photo, they were also talking with a mascot performer. They had me come in to take a look at it because I used to instruct new hires on how to use the suit. And what's weird is that the suit in the picture should have been off limits. They were from an old location before Fred Fazbear's. We were going to still use them for performers, but they were old and dangerous. We kept them locked in the storage room. The code to the door was just the year the restaurant opened, though. So it probably wouldn't have been super hard to get in, even if no one told you the code. Mennyit kell még erre rábírok? Na. But the storage room is still part of the building. They just sealed off the entrance. Hoppá, kéne gyere? Én meg azt még ki Okay. akar jönni. So I'll keep you updated, but we should be closed for the weekend now. Have a good night. Neked is jó éjszakát. Na. Én meg már elment. Na. Ahogy itt? Ez mi volt? Ezek mik amúgy itt? Csak most nézem, hogy itt valamik vannak fent a sarokba. Na én meg már megint jön. És amúgy erre a kis Toy Freddyre is úgy rá kell világítani, azt is észrevételeztem. Mert ha nem világítunk rá, akkor leviszi az áramot. Amit csak úgy újra kell indítani. Már ketten is elmentek? Húha! Mik ezek a mozgáshangok? Nagyon jössz. Hello! Jó napot! Mi mozog itt mellettem? Ajaj. Nem megy már innen. Elment. Jaj, ne ijeszgessé már! Nézd meg-e! Belenéz a lelkembe. A Freddy. Hűha. Na, itt van már megint a pók. Szia! Jó vagy? Én meg azt még figyel. Isten, de utálom, mert ez olyan hangos amúgy.
Süketülök meg tőle. Na nézd meg a Freddyt. Freddy. Ott valamelyik belemászott a izébe. Aha, valamelyik belemászott. Né, meg ketten is támadnak. 3-an. 3-as támadás. Fogadjunk mindjárt, jön a kis izé. Freddy is indebe. Hadd, menj innen, légy szíves, mert nem leszünk így jóba. Mostantól kezdődik csak igazán a dolog. Istenem, hát mennyit kell arra ott villogni? Szia. Na nézd meg, hát sorba állnak ide. Ja, várjál. Az. Na nézd meg, azt még leviszi itten az áramot. Meg leszünk. Tudtam, hogy most fogsz lejönni, te. Most töltöttem fel a izét. Papetet. Nem most töltöttem fel, jó van, oké. Fogadjunk már, valamelyik mindjárt bejön. Ajaj, nem tetszik, hellóka. Ott maradsz. Istenem, mennyire kell már. Jaj, te! Húha! Szia! De csúnya vagy. Most semmit nem látok. Persze, te is most gyere amúgy. Tehát, hogy te is amúgy. Szia. Szia. Húha. Vannak bajok így, hát ez így nem lesz ez így jó. Hogyha most te is onnan jössz, akkor itt én most nekem itt így végem van. És ez is olyan jön. Hallod? Itt ez így... menjetek már innen, hellóka. Az baj. Ajaj. Nyugi. Semmi baj. Te is itt vagy, hellóka. Húha. Hát ez nagyon kemény lesz, az így hány óra van már? 5. Na, menni fog. Szióka. Kimennél, légy szíves. Várjál még 10 másodpercet, menj jó. Köszönöm. Sorbaállás már megint. Gyerünk már! Jó, nincs idő. Ez az! Hello! Ezt figyeld el! Na jó van. Hú, ez sikerült. Remélem. Lassacskán majd kijátszom az 5-et is. Húha. Várj, már itt valami még van. Történés. Nézd már, ez a FNAF 1-es. Szióka. Úgy most miért nézel? Mi van? És miért néztek engem ennyire ijesztően? Szia. Hellóka. De most mi lesz? Most mit csináljak? Szia. Ajaj,
Sötétülünk. Jaj, de megijedtem! Hú! Beleizélem arcomba. Na. Akkor. Ezt most én nem csinálom meg, majd egy következő videóban lesz. Most ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!